Jó napot kívánok! Sziasztok! Mi vagyunk a KX Consulting adótanácsadói, ő Katek, én meg Zsolt. És azt álltuk ki, hogy a mai nappal kezdve elkezdünk vlogolni hírlevél helyett. Mi lehetne a mai témák? Mint hogy kik vagyunk, hol dolgozunk és miket csinálunk. Tartsatok velünk! Megnézzük azt, hogy a kollégák hogy dolgoznak. Ez itt az irodánk, és ott vannak éppen a lelkes kollégáink, akik különböző adózási kérdésekben pörögnek. Keresik a megoldásokat. Sziasztok! Sziasztok! Ő itt Vica, kedves kolléganőnk, aki a NAV ügyintézésekkel foglalkozik, rengeteget tud beszélni, és ez azért jó, mert ha NAV-os ügyünk van, akkor ő képes mindent elintézni. Legyen szó családi pótlékról, bármiféle beragadt adóbevallásról. Ő felhívja a megfelelő embereket, megfelelő osztályt, és biztos, hogy valakit el fog érni, egy olyan embert, aki tud nekünk majd segíteni az ügy rendezésében. Júlia kolléganőnk itt ül. Júli nagyon-nagyon sokáig dolgozott a kamerák túloldalán, könyvelőként, főkönyvelőként, adótanácsadóként, és nemrég csatlakozott teljes állásban is a csapatunkhoz, aminek nagyon örülünk, mert Júli sokszor tudja kisegíteni az ügyfeleinket azzal, hogy főkönyvelő híján vannak, és Júli be tud ugrani egy főkönyvelői pozícióra néhány hónapig, ilyenkor átnézi a folyamatokat, kijavítja és mindent megszervez szuperul. Ezen kívül még adóátvilágításokban dolgozunk vele nagyon sokat együtt. Az Excel táblákban nagyon zseniálisan tud mindenféle kimutatásokat készíteni. Egyik fő termékünk az adóhatósági képviselet, amiben segítségünkre van Évet kolléganőnk, aki több mint 10 évet dolgozott az adóhatóságnál, tudja mindjárt csinyát, binyát, hogy a NAV mit vizsgál, hogy vizsgálja, mit szeret és hogy mit nem szeret. Ha kell, segítünk a NAV vizsgálatot megelőzően, a NAV vizsgálat alatt, a NAV vizsgálatot követően, legyen szó észrevételkészítése, felebezések megírása, valamint későbbi adóhatósági ügyekben közreműködés. Franciska helyen, Franciska okleveles könyvvizsgáló, és most éppen az egyik ügyfelünknél van egy néhány hónapos projektem. Nagyon jó a cégátvilágításokban, áfa auditokban, számlázási auditokban, mert a könyvvizsgálói vénájával mindig sikeresen kiválasztja azokat a szerződéseket és számlákat, amiket látnunk kell. Franci van segítségünkre abban is, hogy az ügyfeleknek tökéletes számviteli és pénzkezelési politikái legyenek, ő tudja ezeket szuperül megírni, pótolni, hogyha esetleg egy adóhatósági vizsgálat előtt erre szükség lenne. Ezen túl foglalkozunk még adókedvezményekkel, adórendelkezésekkel. Van egy külön csapat erre a célra itt mögöttem, itt dolgoznak. Mindenféle dokumentációt igényesen elkészítenek. A lényeg az, hogy az adó célba érjen, akkor, amikor éppen arra szükség van. Minden egyes projektjük ideig jól sikerült, több mint 8 éve foglalkoznak ezzel a feladatkörrel, és segítenek abban is, hogyha valaki nem tud megfelelő szervezetet, vagy pedig speciális igényei vannak, hogy ő csak olyan klubot szeretne támogatni, ahol éppen csak nők sportolnak, akkor ők az egész országot feltérképezik, és megkeressük azt, hogy hol van olyan klub, aki az ügyfélkényének megfelelően tud fogadni adópénzeket. Az elmondottakon túl még további termékekkel állunk ügyfeleink rendelkezésére, éppen végzünk különböző auditokat, legyen szó számlázásról, vagy áfabevallás auditjáról. Vannak általánydíjas szolgáltatásaink is, amikor e-mailben vagy telefonon kapunk kérdéseket, és egy-két munkanapon belül megválaszoljuk, hogy a napi rutin gyorsan tudjon menni. Tartunk ügyfeleknél tematikus képzéseket, legyen szó számlázásról, online számlázásról, számviteli kérdések, zárások, IFRS, hasonlók. Végzünk még különböző adókedvezményekkel kapcsolatos tanácsadást is, legyen szó akár egy új beruházásról, vagy egy évvégi zárásról, mindig megnézzük, hogy mik azok a kedvezmények, amit ügyfeleink igénybe vehetnek. És persze segítünk adókalkulációk elkészítésében, feltöltéskor, évvégével, iparűzési adóban és társasági adóban is. Ezen kívül a csapaton kívül, akit most bemutattunk nektek, van még egy láthatatlan háttércsapatunk is, az alvállalkozóink, akikkel gyakran működünk együtt, például vámos, termékdíjas kérdésekben, jövedéki adó, olyan speciális szakterületeken, ami az ő saját szakterületük. Ez itt a mi irodánk, itt töltünk Katekkal naponta több mint 10-12 órát. Ez itt a nagy tárgyalónk, itt szoktuk tartani a hétfő megbeszéléseinket, és itt fogadjuk ügyfeleinket nagyon nagy szeretettel. Ez itt a váróhelyiségünk. Nemzetközi adóügyekkel is foglalkozunk, most fejeztünk be egy amerikai cégátvilágítást, csütörtökön pedig Torinóba utazok, hogy a nemzetközi hálózatunkkal együtt átbeszéljük a legújabb áfa kérdéseket. Ez itt pedig a kis spirituális tárgyalószobánk, tárgyalóhelyiségünk. Azért mondom, hogy spirituális, mert itt van két festmény, egyik a szívet, a másik a lelket ábrázolja, és ezt mutatná azt, hogy mi hogy szeretnénk ügyfeleinkhez viszonyulni, idomulni, és mi a mi munkánknak a tényleges működtetője.
Reméljük tetszett első vlogunk, ha igen, akkor iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, ugyanis jövőben várhatóan szeretnénk még több érdekes témával jelentkezni, így például Napos vizsgálatok tapasztalataival, adótörvényi változások, érdekességek, újdonságok az adózás világából. és októberben pedig munkásszállás, áfa és ESZIA kezelésével fogunk foglalkozni. Köszönjük, hogy velünk tartottatok! Osztatok meg minket, üdv! Viszontlátásra!